Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött ma erre az előadásra. Én Marsai Lajos vagyok. Szeretném bemutatni, aki még nem ismeri, Gunag Rihárd, Sri Chinmoy tanítványát, aki hát most már harmadik ízben van itt Komáromban, és mindig többen szokunk lenni, tehát mindig szaporodik a létszám, és ennek nagyon örülök. Gondolom azok is, akik eljönnek, mindig nagyon jó, tanulságos élményekkel távozunk innen. Hát meg is kérném akkor Gunag Rihárd, hogy kezdje el az előadását. Köszönöm szépen! Meditációt a végén. Ez van rendelve. Szép jó napot kívánok! Az én nevem Gunag Rihárd, Sri Chinmoy tanítványom. Most már 28 éve, hogy másként élek, nem ahogy az átlag, meditálok rendszeresen, és hiszek abban, sziklaszilárdan hiszek abban, hogy Istentől vagyok, hogy Istenért vagyok, hogy Istennek élek, és hogy Istenhez érek. Ez nem jelenti azt, hogy én valami fanatikus vagyok, és az életet semmibe veszem. Én elfogadok mindent, ahogy az emberek vannak, meg élnek. Csak én azt látom, saját tapasztalatom alapján, hogy mi máshonnan kéne nézzük a világot. Mire gondolok itt? Most kezdődik az Európai Futballbajnokság, egy hét múlva pontosabban. És azok, akik szoktak focit nézni, főleg a férfiak, azok mindig tudják jól, hogy hogy kell azt játszani. Ülnek a fotelben, aztán tömik magukba a chipset, a kólát vagy a sört. Hát a hülye, nem mit csinál? Hát azt még én is berúgtam volna. És ez így megy végig. Sógorom borzasztóan fel tud idegesedni. Szidja őket, meg minden. De egy dolog a fotelből nézni, más dolog pedig megcsinálni. És ez a mi problémánk. Ez tulajdonképpen egy alapvető probléma az életünkben. Mi mindenkinek tudunk tanácsot adni. És a tanácsot tudjuk, hogy az működik is. Az jó is. Rá is látunk a másik hibájára. És megmondjuk, hogy mit tegyen. De aztán mégsem teszik. Valahogy nem megy. Viszont, hogyha ezt a tanácsot magunk fele fordítanánk, előbb kipróbálnánk, hogy megcsináljuk, amit mi tanácsolunk, akkor vért izzadnánk. És megértenénk, hogy mások miért nem csinálják meg. Én, amit tanácsolok, mindent ki szoktam próbálni. Végigcsinálom én magam. És látom, hogy milyen nehéz. De amikor azt mondom, hogy próbáld elhagyni ezt vagy azt, vagy amaz dolgot, és légy önfegyelemmel,
Én csak azt mondom, amit kipróbáltam, és amit megcsinálom. És tudom, hogy kutyából nehéz. És borzasztó nehéz. De azon túl vár valami. Mindig, ahol a legnagyobb ellenállás van a természeted részéről, amögött van a legnagyobb boldogság. Mi az életet viszont nem nézzük így, és nem figyeljük így. Mi az életet spontán éljük, és elengedjük a gondolatvilágunkat, hogy spontán menjen, és csináljon, amit ő akar. Aztán követjük. Gondolatokat mindig követjük. És mivel mindig követjük a gondolatokat, azok vezetnek minket. És akkor ez egy szokássá válik nálunk. Ha valamit el akarunk érni az életben, nem tudjuk megtenni. Miért? Mert a gondolataink elvisznek. Gondolataink vagy másoktól jönnek, belülről, vagy hangon keresztül mondással, vagy bármivel, vagy a tévé, vagy mindegy, hogy mind, de jönnek, és akkor azt mondjuk, hú, tényleg, akkor azt inkább úgy csinálják. És aztán el is felejtjük, hogy tulajdonképpen mi a mi célunk. És azt a célt nem tudjuk elérni. Azért nem tudjuk elérni, mert hagytuk magunkat. Mi emberek gondolkodó lény vagyunk. És mi a gondolkodást tartjuk a legmagasabb dolognak a földi lények közül, amit meg tudunk csinálni. És ez így is igaz. Az állatok csak ösztönből cselekednek. Az ember gondolkodásból cselekszik. De a probléma ott van, hogy nem válogatja meg. Nem válogatja meg a gondolatait, a gondolatvilágát, nem fordítja bizonyos irányba. Tehát minket a fennvalló felruházott egy tudattal. Mi tudatos lények vagyunk. Mi tudjuk, hogy élünk. Mi tudjuk azt is, hogy meg fogunk halni. Mi tudjuk, hogy mi az élet, legalábbis azt hisszük. Mélységében nem annyira, de ezeket a dolgokat tudjuk. Mi azt is tudjuk, hogy az értelmünkkel szuper dolgot tudunk csinálni. Tudjuk menni 2x2, tudunk autót vezetni, persze a férfiak jobban, mint a nők, ezt is tudjuk. Ők mindig büszkébbek erre, meg ilyen dolgokat, ezt mind itt rendezzük a fejünkben. De hogy az életünket mi elrontjuk a gondolkodással, arra soha nem gondolom. És teljesen tönkre is tesszük az életünket. Ez még csak egy dolog volna, de mi nem csak a miénket rontjuk el, hanem elrontjuk azokét, akiket szeretünk. És másokét. Csak a gondolkodásunkkal csináljuk ezt. Az állat, mikor megvadul, betör az bódba, az elefánt széttör mindent. Vagy támad a farkas, vagy a tigris, vagy akármi, és rombol. Az ember ugyanezt teszi, csak sokkal magasabb energiával, nagyobb erővel, a gondolataival. És nézd meg, hogy milyen a világ, az ember világa. Szörny. Gyilkoljuk egymást, öljük egymást, öljük a természetet, meg mindent. Mind csak innen, mert rosszul gondolkodunk. Mert az ember azt hiszi, hogy csak ő számít. A mi gondolkodásunk abból áll, és az a mi gondolkodásunk alapja, hogy nekem igazam van. Amit én gondolok, az úgy van. Amit én gondolok, az a helyes. Amit a másik gondol, az nem a helyes. A harmadik, negyedik, az megint nem. Ha van olyan, aki úgy gondol, mint én, azzal barát vagyok. Mindaddig, amíg ez működik.
Ha nem úgy gondolkodik, ahogy én gondolkodom, akkor jön a kritika, az ítélet. És megmondjuk, hogy te, ha megmondjuk, legtöbbször meg sem mondjuk, csak tudjuk, hogy ő mennyire hülye. De hogy van, hogy az egész világ hülye, csak én? Ez egyszer az alaphiba. És innen indul ki a fő probléma. Innen indul ki az a probléma, hogy te nem tudsz boldog lenni. Miért tudnál, vagy hogy tudnál boldog lenni? A boldogsághoz belső béke kell, harmónia kell. De ha körülötted mind hülyék vannak, hogy legyen neked harmóniát meg béke? Tehát ha te nem tudod elfogadni a másként gondolkodókat, akkor nem lesz békéd. De nem tudod elfogadni. Mindaddig, ameddig spontán gondolkodol. Mindaddig, ameddig te saját magad a gondolkodásodat nem változtatod meg. És rá nem jössz arra, hogy a te szereped a Földön nem az, hogy téged kiszolgáljanak, és a világ a te tetszésed szerint táncolja. A te szereped a Földön csak az, hogy szolgálj. De nem csak ebben rontjuk meg az életet, meg mások életét. Mi magunkban rontjuk el az életet. Belül, nem kívül. Elmegyünk, elvégezzük a munkát, ami ránk van bízva, úgy, ahogy a főnök megmondja, de hogy belül közben mit gondolunk, meg milyen dolgok mennek végbe bennünk, az minket tönkretesz. És attól vagyunk betegek. Csak hogy legyen világos. A betegség nagyon-nagyon ritkán jön kívülről. A betegség az egy saját kezdeményezés. Az egy saját termék. Itt van a félelem. Te egész életedben félsz. Mitől félsz? Nem járnak Komárnóba sem tigrisek, sem farkasok az utcán. A nyuszi azoktól fél, de te a saját gondolataidtól félsz. Attól, amit te gondolsz, hogy lehet. Ha még történik, akkor mi lesz? Jó Istenem, így megoldj. Ezek mind csak a saját dolgaid. A félelmeidnek semmi más oka nincs, mint te saját magad. Az ember egyetlen lény a Földön, aki saját magától fél. Mert rosszul gondolkod. Mert mi nem tudjuk elengedni a dolgokat. Miért nem tudjuk elengedni a dolgokat? Mert nincs hitünk. Mi mindig azt érezzük, hogy egyedül vagyunk. Ezért félünk. Ebből jön a rossz gondolkodás, a mások ítélete, az egész dolog, minden, ami hozzám tartozik, és az enyém, az jó. Ami azon kívül van, nem jó. Mert úgy érzem, hogy mindent én kell magamnak megszerezzek. És ez az egész játék, amit mi így élünk és végigjátszunk, ez egy hamis kép a világról. Bennünk van valaki, aki ezt az életet ebbe a testbe hozta. Amikor az megtörtént, és mi megszülettünk, egyikünk sem döntötte, hogy én megszületek. Ezzel a gondolkodással, ami ma van. Ezt azután szereztük meg. Én azt oda akarok csak kiukadni, hogy tulajdonképpen az igazi énünk nem az, aki itt gondolkodik. Erre akkor jövünk rá, mikor elkezdünk, hát én meditációnak nevezem, de nevezheted nem gondolkodásnak is. Megtanulunk nem gondolkodni. Most képzeld el, milyen könnyű volna az életed, ha soha rosszra nem gondolnál. És meg tudnád azt tenni.
Mikor jön egy rossz gondolat, egy félelem, gerjesztő elképzelés, vagy bármi, akkor azt mondod, stop. Én erre nem akarok gondolni. És többet nem jön be. És képzeld el, hogy ez működik. Ez 100%-ra működik. Ez annyira működik, hogy annyira meg lehet tanulni ezt a valamit, nevezd meditációnak, vagy nem gondolkodásnak, hogy bármikor tudsz gondolat nélkül lenni. Ez nekem 30 évvel ezelőtt lehetetlen volt. Én borzasztóan élveztem, hogy mennyit tudok gondolkodni. Miket tudok kitalálni. Hogy lehet a másiknak túljárni az eszén. És azelőtt csapni be őt, mielőtt ő engem becsap. Nekem nagyon-nagyon jó értelmem van. Én matematika zseni voltam. Azért lettem fogorvos, és nem matematikus. Pedig azt nem is kellett volna tanuljam, azt tudtam. És a gondolkodás az egy élvezet volt. Ültem, vezettem az autót, akkor kisgyerekkoromtól építettem az életemet, mikor olyan iskolás voltam, és tudtam egész pontosan, hogy kinek mit hazudtam, meddig hazudtam, hol kell folytassam. Azt a világot, amit én felépítettem mindenkibe, hogy én milyen vagyok. Erre anyukám tanított meg, hogy hogy kell hazudni, de ő nem tudta szegény, hogy ő tanított. A szülő sohasem tudja, hogy ő rontja el a gyermekét. Ez csak később derül ki. Mi pedig ezzel az értelemmel, amit szabadjára engedünk, mi élvezzük is. És ha megpróbálnál ezt tartani belőle, akkor kezdesz szenvedni. Próbálj ki egy gyakorlatot. A mai nap. Mikor innen fölálltál, elmentél, csak ma este. Aztán, ha sikerül, a hónapi napot is told rá. Ne szólalj meg, ha nem kérdeznek. Meg tudod csinálni? Van, aki kacagja már saját magát, hogy fog megszólalni. Képzeld el, mikor ezt én legelőször kitaláltam, én akkor már elég rég ideje, hogy meditáltam, és figyeltem magamot. A spirituális életnek az a lényege, hogy mindig magadat figyeled. Milyen érzés van benned, milyen gondolat van benned, és akkor letisztázod, ez belőle jön. Vagy úgy tényleg rossz, hogy én ezt kell érezzem vele, vagy ez nem csak belőlem van. És amikor elkezd így ellenőrizni magadat, rájössz, hogy a problémák csak benned vannak. Mert mindig innen az ítéleteddel nézed a másikat. Mint a foci meccsen a fotelből. Mellé rúgta 5 méterről üres kapura. Hát ez nem lehet. De ha te most a szívedből néznéd azt a gyereket, aki 5 méterről mellé rúgta az üres kapuba, akkor fájna neked. Nem szívnád, hanem sajnálnád. Részvétel volnál iránta. Tehát mi meg tudjuk bármikor fordítani, ha akarjuk, az egész rendszerünket. Mi bárkiről, bármikor jót is gondolhatunk, nem csak rosszat. Akkor is az élete rossz. Mi elgondolhatjuk, szegény azért rossz, mert nem szerették eleget gyermekkorában. És többé valószínű igazunk is lesz legtöbb esetben. Vagy valahol. Meg voltak a csalódásai, a rossz tapasztalatai. Hát akkor ezt az embert kellene valaki szeresse. Innen sohasem fogod szeretni. Nem is tudod. Mert itt tudod, hogy rossz. De ha ő nem kezdi valaki szeretni, ő sohasem lesz jó. Soha. Ő mindig olyan marad, amilyen. Sőt, mindig rosszabb lesz.
Mert mindenkitől a rosszat kapja. Mert hát ő rossz energiát indít el, akkor te rosszul válaszolsz neki. Mert sajnos mi csak ennyit érünk. Mi csak gondoljuk, hogy jó emberek vagyunk. De a kivitelezésben nem működik. Mi nem tudjuk megtenni azokkal az emberekkel, akik velünk rosszak, hogy jók legyünk. Hanem mi velük igazságot teszünk. De vajon az ítélet és az igazságosság az a mi feladatunk? Nem a mi feladatunk lenne ebben az életben az, hogy boldogak legyünk? Hogy mindig mosolyogjunk? Hogy itt mindig süssön a nap elő? Mindegy, hogy mi megy körülötte. Ez volna a mi feladatunk. De mi ezt nem akarjuk, sőt, nem ismerjük. Mi félünk attól, hogy jók legyünk. Rosszakkal. Jókkal könnyű jó lenni. Aki minket szeret, azt tudjuk szeretni. De aki minket becsap, megcsal, félrevezet, azt már nem kezdjük szeretni. Ott megszűnik az a bizonyos jóság. A valódi jóság viszont feltétel nélküli. És nem attól függ, hogy itt mit élsz át. Az csak attól függ, hogy itt mit élsz át. Nekünk innen le kell költözni ide. Ahhoz, hogy mi boldogak legyünk ebben a világban, ami nem jó. Én nem azt mondom, hogy a világ jó, Isten őriz, akkor nem vagyok realista. A világ nem jó. De mindenki rejti magába a jót. Ez az én elméletem. És ez valóság is. Mert mi mindnyájan ugyanabból az erőből születtünk. Mi mindnyájan jók akarunk lenni. Van, akinek sikerül, van, akinek nem sikerül, van, akinek kicsit sikerül, van, akinek kicsit sem sikerül. De ő mégis jónak tartja magát, vagy jó akar lenni. Viszont innen nem lehet megvalósítani. Ebben a világban csak akkor tudsz jó lenni, ha megtanulsz kontrolláltan gondolkodni. Ahhoz, hogy a mi gondolataink csak a jóra irányuljanak, nekünk nem szabad bent ülni a fejünkben. És minden gondolat, ami jön, követed. Képzeld el, jönnek a legyek, és minden légyre ráülni, és meglovagolnád, mennyi fölösleges útat lejársz. Aztán a légy úgyis visszarepül oda, honnan elindult. De nem vetted észre, hogy a gondolataid mindig visszatérnek ugyanoda, és nem vezetnek sehova? A spontán gondolkodás, sőt, még a céltudatos gondolkodás is csak körbe-körbe jár. Mert az értelem maga egy szűk terület. Oda csak akkor jön be újdonság, ha megengedi az intuíció. Ha bejön az intuíció, és megvan a megoldás, de az sohasem a gondolatokból jön. Érdekes módon. A gondolatok azok kering. Most, hogyha mi mindig itt ülünk, és követjük ezeket, akkor egyikről ugrálunk a másikra. És ők oda visznek minket, hova akarnak. És hova akarnak vinni? Sohasem a jóba. Miért? Milyen érdekes? Azért, mert a Föld és az egész világ tele van rossz gondolattal. És tele van rossz stílusú életmóddal és energiával. És ha te benne élsz, elkerülhetetlenül ki vagy téve ennek. És ha te hagyod a spontán gondolkodást, és nem veted ki a két lábat, és azt mondod nem, akkor te része vagy annak az egésznek, ami nem jó. Tehát boldognak lenni nem lehet úgy, hogy mindent követünk, ami bejön.
fejünkbe. Most abból, hogy hallottunk valamit, láttunk valamit, mondtak valamit, vagy csak megjelent bennünk valami. Nekünk meg kell tanulnunk innen lejönni ide. A meditáció tulajdonképpen egy technika, amely megtanít minket, hogy váljunk szét a gondolatoktól. Gondolatok ott maradnak, ahol vannak, és én az én érzésemmel bejövök ide, a szívembe. És innen nem megyek el. És mindegy, hogy milyen érdekes dolog jön, milyen gondolat jelenik meg, hány darab jelenik meg, én itt maradok. Ha mégis elmentem, rögtön visszajövök ide. Ez a gyakorlat. És ezen keresztül meg lehet tanulni, és rájönni, hogy én nem az értelem vagyok. Én nem a gondolkodás vagyok. Az én az egy más valaki. Én nem a kezem vagyok, ez az én kezem. Ez az én lábam, az én fejem, az én értelmem, az én gondolataim, jók vagy rosszak, az én gondolataim, de nem én vagyok. Ki az az én? Akinek mindez van. Vannak érzéseim, az enyémek. Van egy szívem, az enyém. Van egy tényém, ami az enyém. Aztán ő mit diktál? Ki vagyok én annak téve? De az nem én vagyok. És ha megtanultad, hogy az nem te vagy, akkor az csak egy eszköz. Én a kezemmel oda nyúlok, ahova akarok, és megfogom. Ha ezt nem tudom tenni, azt úgy nevezik, hogy mozgássérült. Tudjátok, hogy mi a gondolkodásban mindannyian sérültek vagyunk? Mert mi nem tudunk azt gondolni, ami nekünk jó. Mi nem tudunk azt gondolni, amit mi akarunk. Este nem jön haza a kedves, pedig 20 éve mindig hazajött, vagy hány éve, és akkor megjelenik benned az öröm gondolat, jaj, biztos jól érzi valahol magát. Aztán egy óra után mind boldogabb leszel, közben gondolkodol, hogy jó volna a rendőrségen is megkérdezni, nem látták, hogy hol érzi jól, vagy talán a kórházakat megnézni. Aztán éjjel valamikor már ki vagy nyíródva, könnyeid folynak, fekete ruhában látod magad a koporsó mögött baktatni, már temeted el a szerencsétlen. És ki vagy nyíródva. Ha pedig tudnád, az első pillanattól azt mondod, én azon nem gondolkodom, hogy hol van, mi történt. Ma nem az én feladatom ezen gondolkodni. Ez is működik. Ez ugyanúgy működik, mint bármi más. Mint a rosszra gondolni. Vagy jóra gondolok, vagy semmire gondolok. Tehát, ha ezt én nem vagyok képes megtenni, akkor baj van. Tudjátok, ez nem normális, hogy jön valaki, és belénk döf, és egy csúnyát mond, és mi vérig sértődve vagyunk, és napokon keresztül, sokszor heteken, vagy akár hónapokon keresztül csak az jár a fejünkbe, és magunkat tönkre tesszük. Ez nem lehet igaz. Az ember nem erre született, hogy szenvedjen. Az ember csak szenvedni akar, és azért szenved. Mert elengedi magát. Amikor padlón vagy, ki vagy nyírva, most vége, nem érek én semmit, egy nagy senki vagy, és akkor bezárad az ajtót, hagyjatok szenvedni, padló vagy. Mi muszáj neked a padlón marad? Mi nem állsz fel? Mi nem válogatod meg a gondolatodat? Azért, mert nem tudod. Mert te egy gondolkodás sérült vagy. De nincs arra időd, hogy naponta 2x10 percet leülj, imádkozz vagy meditálj. Hogy keres magadba, a szívedbe az erőt. Arra nincs időnk.
Mikor jól megy dolgunk, akkor csak a szórakozás jár a fejünkbe. Mikor rosszul megy dolgunk, akkor szidjuk a világot, és szenvedünk. De egyik alkalommal se állunk ott. Szenvedésből még többet tanul az ember. Sajnos, hogy csak abból tanul. Jó dolgába, ezt én csináltam, gyerekek. Nem sikerül, fene megegye, hát Isten se segítette, szörnyű. Mi nem jól csináljuk. Annyira nem jól csináljuk, és annyira világosan látszik, ez csak akkor látszik ennyire világosan, ha te magad átmész ezen. Ha te magad kipróbálod, és megtanulod, és csak ülsz itt csendben, és nézed az embert. Nézed az embereket, és látod, hogy ki nyírta magát. Még jobban nyírja ki magát. Én már nem szólalok meg. Én csak nézem. Hiába szólalok meg. Úgyse hallgat rám. Ő azt végig kell játssza, amit ő innen elindít. Mi nem szabadna magunkat kínozzuk. Tudjátok, mi történik akkor, amikor félsz, amikor aggódsz, amikor rossz gondolataid vannak? Tudjátok, mi történik olyankor? Fogalmad nincs. Nem is törődsz vele. Azt hiszed, hogy az normális. Hát ilyen az élet. Ma itt, hónap ott, hát ilyen az élet. Ez nem így van. Az agykutatók máma nagyon sok mindent tudnak meg. Beültetik az embert a székbe, rákötnek minden kütyüt, bigyót, mindent a véribe, a mindenhova, mindent mérnek rajta. És akkor mutatnak neki rossz dolgokat. Vetítenek egy filmből egy jelenetet, ahol ordítás van, ahol gyilkosság van, ahol félés van, egy horrorfilmből egy darabot. Én ha csak rágondolok, és beteg vagyok. Én ilyen gyenge gyerek vagyok. Abban a pillanatban, amikor ez megjelenik, az illető embernek a vérnyomása fölmegy, a szívdobogás meggyorsul, a vérben a vörös vértestek összecsapódnak bogokba, és nem tudják szállítani az oxigént. Kijön a stresszhormon, adrenalin és a többi társa, és liheg, és felületesen lélegez, és stresszben van. Képzeld el, még minden sejtedben is, minden egyes sejtben, abból a sok milliárdból, amivel rendelkezel, a kromozómák összehúzódnak abban a pillanatban. És mi tudjuk, hogy a kromozóma minél rövidebb, annál rövidebb az élet. Egy bizonyos rövidülés után az ember meghal. Utána csend lesz, és jön egy kép, egy szép kedvesség, simogatják az állatot, vagy szeretik az embert, vagy akár micsoda a természet, és akkor abban a pillanatban, másodpercek alatt visszaáll minden. A vér többé nem lesz savas, mert ugye az is besavasodik a rosszra, most visszaáll a helyre, a vörösvértestek szétáramlanak, szállítják az oxigént, az ember légzése visszaáll, lemegy a pulzus, a vérnyomás, minden a helyre kerül. Kromozomák kinyúlnak, döfinézik magukat. Tehát, amikor nekünk ezek a gondolataink vannak, amit mi magunknak gyártunk vetítés nélkül, akkor mi mindig a testünket öljük, és romboljuk. Nő az érrelmeszesedés, magas vérnyomás, mindenféle baj, és akkor ez, ha évtizedekig megy, akkor egyszer csak itt egy ilyen fajta, egyiknél ilyen betegség, másiknál olyan, attól függ, hogy mitől szenved. Aki a féltékenységtől szenved, más bajt kap, aki pedig a félelemtől szenved. Az kapja meg, amitől fél, és így tovább. De mindenkinek kijut, amit megszerez magának. És ha kitartóan, valóban kitartóan félsz, akkor be is jön, amitől félsz. Nekem van egy kedves kolléganőm, aki
40 évig félt, gyermekkorától kezdve, mert gyönyörű mellei oldal, mindig csodálta magát a tükörbe, és gyermekkorában hallotta, hogy vannak helyzetek, mikor levágják a nő mellét. 40 év után megjött neki a helyzet, és le is vágták a mellét. Azt mondta, nem telt el olyan nap, Gunagria, hogy én ne féltem volna, hogy mellrákos leszek. Most figyelj meg ezt a kísérletet, amiről beszéltünk. Ott ül az ember, csak a komputer tudja, hogy milyen képek jönnek, még az sem, mert véletlenszerűen vetítik. Lehet, hogy 2-3-szor rossz van, aztán megint jó, aztán fordít, össze-vissza. Senki nem tud semmit. És mielőtt a kép jön, ott a csendben, az emberbe elkezdődik a reakció. Már másodpercekkel azelőtt, mielőtt megjön a horrorfilm, elkezdnek a vörösvértestek összezni. Az adrenalin megindul, és képzeld el, a test már reagál arra, ami lesz. Ezt honnan tudja? Na, ezt kérdezik az agykutatók. Mi tudjuk, hogy honnan tudja, legalábbis én tudom. De az agykutatók ezt nem tudják. Ők abban hisznek, ami a tudomány és a materializmus, amit tud. Az pedig kevés. Tudja. Bennünk több minden van, mint amit mi tudunk. Én ezt megtanultam kezdő 30 évvel ezelőtt, mikor elkezdtem, én először hipnózissal foglalkoztam. Én ott megtanultam és láttam, hogy az ember sokkal többet tud, ha hipnotizálva van, mint ha gondolkodik. Tehát a gondolkodás egy akadály arra, hogy mi tudjunk dolgokat, meg legyenek képességeink. Hipnózisban természet fölötti erőkhöz lehet nyúlni. Azt mondod, ez most egy darab fa, nem érzel semmit? És ő azt mondja, igen, ez egy darab fa. És vághatod, szúrhatod, semmit sem érez. Azt mondod, hogy most nem érez, és nem érzik. Ezt, ha gondolkodom, nem tudom megcsinálni. Bennünk van egy magasabb erő, egy lény, amit mi hordozunk, amiben minden tudás benne van, amiben a természet fölötti erők ott vannak. De mi nem jutunk ahhoz hozzá, mert mi minden gondolkodunk. És az értelem tudja, hogy neki mit szabad tudni, meg mit nem szabad tudni. És már le is zárja a folyamatot, ahol ki van zárva, mert ő csak ennyit tud. És ezt szabad tudja. Az értelem egy borzasztó felületes, szűk terület. Azért fáj ennyit az emberek feje. Mert ott nincsen hely. Főleg a rossz energiáknak nem tudnak leépülni. Ha valaki meditál, akkor összekapcsolja az értelmet a szívével. Az értelem az egy belső szerv, ami nem látszik. Ha valaki materialista, és azt mondja, hogy jobban hisz csak amit lát, akkor kérdezd meg tőle, hogy van-e esze. Hát azt még nem láttam. Mindenki tudja, hogy van esze, mert vannak gondolatai is, és ki is tudja számolni a dolgot, tehát esze van. De az hol van? Az nem materiális. Az embernek a többség része, a lényünknek a nagyobb része nem az anyagtól függ. Lehet akármilyen jó dolgod, millió pénzed, ha te depressziós vagy, ha te szomorú vagy, megette a fene. Beteg leszel, vagy megmérgezed magad. Tönkre teszik magukat nagy sztárok, akiknek minden okuk megvolna, hogy boldogak legyenek. Tehát nem attól függ, ami kívül van az anyagiban, hanem az életünk attól függ, ami itt belül van. Tudunk mi rendet tartani belül, vagy nem tudunk rendet tartani belül. Tehát a spiritualitás csak erre megy ki. Mi ugyanis szeretnénk mindannyian természet fölötti erőkhöz jutni, de legalább gyógyítani. Aztán elmegyünk, fizetünk tanfolyamra 100 000 forintokat, hát itt eurót fizettek inkább.
ráteszem a kezem és meggyógyul. Ki vagyok én? Fenét. Nem működnek ezek a dolgok, hidd el nekem. Azok véletlenek, ha megtörténnek. Nem működik. Egy ember természet fölötti erőkhöz csak akkor jut, ha legyőzte a saját természetét. És azt a legnehezebb. Gondold el, mekkora erő kell neked ahhoz, hogy tudjál őszintén, szeretetteljesen mosolyogni arra, akit utálsz. És tulajdonképpen minden szabad körülötted. Csak benned van az ellenállás, amit nem tudsz átmenni. A te természeted az, aki ezt nem teszi meg. Mekkora erő kell ahhoz, hogy ezt a testet felemeld a fotelből, és elvigyes 10 kilométer gyalogoljál vele, vagy fussál. Rendszeresen. Hogy ne legyen olyan egyszerű. Mekkora erők. Tudod, hogy ez így jó volna, helyes is volna, ezt kéne tenni, de mégsem tudod megtenni. Na itt a probléma velünk. Tanácsokat adunk, de magunkat legyőzni nem tudjuk. Én most nem is beszélek azokról a dolgokról, ami a legrosszabb, amivel az életünket elrontjuk. A vágyak. A vágyak. Van 2 gyermekem, de megtetszett nekem a Pisti. És az a vágyat magamba táplálom. Jaj, azt nem szabad. De játszom vele. És addig játszom a tigrissel, ameddig a tigris erősebb lesz, mint én. Nem tudjuk magunkat legyőzni. Ennyi vállás még a világon nem volt. Máma egy divat lett az, hogy az ember elengedje mindent, és a vágyai szerint éljen. És mit csinálnak a vágyak velünk? A vágyak sohasem tesznek boldogá minket. Ezt észre kéne venni. Mert a vágy, ha nem teljesül be, szenvedsz tőle. Ha beteljesül, akkor azért szenvedsz tőle. Mert a beteljesülés után a vágy sohasem azt adja, amit te elképzeltél. Soha. Soha. És utána visszacsap. Mert valahol, valamikor, mindegy milyen vágyról van szó, legyen egy anyagi dolog megszerzése, legyen egy társválasztás, bármi legyen. A vágyak minket kinyírnak. Hogy eljuss oda, hogy még ezekkel is szembe kell szálljál, ahhoz egyszer le kell küzdeni egyebeket. Tehát én csak azt akarom mondani, hogy boldognak lenni nagyon nehéz. Mindig. Állandóan boldog lenni. De az életben egyetlen egy tanulnivaló van. Hogyan legyek mindig boldog. És csak ezt kell megtanulnom. És bármennyire is nehéz, mégis nagyon könnyű. Érdekes módon. És megmondom, miért könnyű. Ha az ember akarja, akkor neki belülről van egy képessége, amit te most nem látsz. Mi nem látjuk azt, hogy mi kik vagyunk. Mi azért nem látjuk, hogy mi kik vagyunk, mert szét vagyunk darabolva és szedve azáltal, hogy mi másokra kivetítettük magunkat. Azt nem szeretem, azt utálom, az meg az a vágyam oda köt, meg ez, meg féltem a gyermeket, meg így, meg úgy, meg féltékeny vagyok, vagy irigy vagyok, vagy bár. Ezáltal mi szét vagyunk darabolva. És szét vagyunk szedve. De ha mi megtanulnánk minden nap egy picit befele menni magunkba, akkor ott egy más világ van. Ha én leülök, és bejövök ide, én elengedek mindent. Nincs semmi, ami engem valahova köt. Csak béke van benne. Ez a meditáció. A
meditáció az, hogy kikapcsolom a kütyüt, a kapucsengőt, és kikapcsolom ezt. És megtanulok innen erőt meríteni. Mert az az ember, aki ezen átment, és ha azt mondja, hogy azt én csináltam meg, akkor tudd meg, hogy az nem igaz, ő nem csinálta meg. Az nem őszinte. Ezt senki maga meg nem csinálja. Ez viszont valaki megcsinálja, aki itt bent lakik. Itt, a te szívedbe, az övébe és mindenkiben. Ő megcsinálja. Te csak kell hagyjad. Ezért könnyű is ezt megtenni. Ha kívülről nézed, hogy te miket kell elengedjél, mikkel kell szembesüljél, és milyen érzéseket kell magadban leküzdjél, és magadat legyőzzed, azt mondod, ez lehetetlen. De ha ide bemész, és te nem törődsz semmivel, csak átadod magad, odaadó vagy, akkor megtörténik minden. És lépésről fokozatosan. És mindig az történik meg, ami számodra a legfontosabb. Lehet, hogy te úgy érzed, hogy erőre van szükségem, én azért kezdtem el meditálni. Nekem belső erő kellett, de sok, hogy még gazdagabb legyek, még híresebb legyek. És elkezdtem belső erői meditálni. És mit adott a meditáció? Belső békét adott nekem. Az volt a legnagyobb szükségletem, de én nem is tudtam. A meditáció egy olyan dolog, ahol mi magunkat rábízzuk valakire. A mi saját belső, legmagasabb énünkre. Mi nem valaki másra meditálunk. Mi saját magunk isteni részére meditálunk. Ez a lényegben. Amikor imádkozol, akkor Istenhez fohászkodsz, és kérsz tőle. Gyakorlatilag, ha imádkozol, egy koldus vagy. Isten, tedd meg ezt, tedd meg azt, tedd meg nekem ezt, az enyémnek ezt, meg azt, meg azt. Az imádkozás többnyire hozzákapcsolódik a birtokláshoz. És akkor imádkozunk, de mi történik? Abban a pillanatban, mikor imádkozunk, én nem azt mondom, az imádkozás nem jó. Az imádkozás jó. Csak kell tudni, hogy. De maga klasszikus, ahogy az ember imádkozik, már eleve elválasztja magát az Istent. Ott van ő, akinek minden van. Itt vagyok én, akinek mindenre szüksége van. És könyörgök hozzá, hogy segítsen, tegyen valamit. Nem teszi meg. Akkor elvesztem a hitemet. Ilyen rossz Isten nem is lehet, hogy ennyit meg ne tegyen. Az nem hit volt, az csak egy értelmi elképzelés volt Isten. Az igazi hit csak itt van. Csak a szívedben van. És csak onnan tud előjönni az is, aki neked segít. És az rá fogsz jönni, hogy az nem más, mint te magad. Tehát ezért érdekes, hogy a meditáció, meg az imádkozás tulajdonképpen mind a kettő egy kommunikáció az isteni lénnyel. Csak az egyik azt mondja, hogy az isteni lény bennem van, tehát ha én hallgatok, és megtanulok hallgatni, akkor majd ő szól, és beszél. És ad, amit ő akar. Rábízom. Ha imádkozom, akkor őt kívül képzelem el magamon kívül, és tőle kérek. Ez egy nehezebb út és hosszabb út. De egyébként is az imádkozás legmagasabb formája az, amire Jézus tanított. Uram, legyen meg a te akaratod. Ha valaki az imádkozásba eljut ide, az attól a pillanattól kezdve meditál. A meditáció nem más, mint az akaratnak, az egyéni akaratnak az átadása az isteni részhez. És ahogy átadtad az akaratodat, ő kézre is veszi. És ő kezd. Bennünk a lélek évezredek óta arra vár, hogy ő irányítson.
És ha elkezded ide behallgatni a szívedbe, olyan gyorsan jön, hihetetlen gyorsan jön, és meg fogod érezni, ezt tegyem, ezt ne tegyem. És belülről érzések formába jelentkezik. Ehhez nem kell éveket sem meditálni, sokszor hónapokat sem kell meditálni. Az ember elkezdi, akarja, akkor jön a belső vezetés. És a belső vezetés megmondja, ezt ne tedd. És hiába kecsegtető a helyzet, nem teszed. Megtanulod, hogy ne tegyed, mert tudod, hogy rossz vége lesz. Belül a szívünk előre tudja, ami fog történni. Mint abban a kísérletben, amit mondtam az előbb. Tudja, hogy jön a rossz. Ő már elindítja a testbe a rosszat, pedig még nem jött a rossz. Az érzés jön, és megjön nekem a rossz érzés. Nekem ez annyira erősen működik, hogy egyenesen fáj tőle a gyomrom. Ha valami olyat akarok tenni, ami nekem nem jó, menekülök. Az elején keményen fickó voltam, azt mondtam, az rossz érzés, de hát ezt én tudom, hogy jó. Aztán mindig kitolottam. Aztán van, aki okosabb, és hamarabb enged. Én a butábbak közé tartoztam, én mindig belévertem a fejem a falba egy párszor, csak utána tanultam meg, hogy hé, itt valami folyik. Képzeld el, hogy benned, itt a szívedben van valaki. Te soha nem vagy egyedül. Soha. És ez a valaki mindig súg neked. És ez a valaki állandóan mondja, hogy mit kéne tenned, de főleg azt mondja, hogy mit nem kéne tenned. És mi erre soha nem hallgatunk oda. Mi nem tanuljuk meg, hogy a gondolatok mögött, a lassú gondolatok csendjében már jól érezhető. Néha van az életben mindenkinek olyan helyzet, hogy azt mondja, ja, én akkor éreztem, nem volt jó érzésem. Én ezt nem szabadott volna megtegyem. Na de hát végül is a Pistához mentem férhez, lett belőle egy disznó részeges, pedig a János volt a szerényebb, csak a Pistának nagyobb volt a szája, és neki hittem. De az érzés ott volt. És ha meggondolod az életben, az érzés mindig ott volt. Tudni, amit mi nem tudunk, vagy nem hiszünk benne, a mi lelkünk, a mi belső legmagasabb lényünk, ami Istennek a helytartója minden lélek emberben, ő azt akarja, hogy mindig jó dolgunk legyen. Ő nem akarja azt, hogy szegények legyünk, ő nem akarja azt, hogy szenvedjünk, ő nem akar semmi rosszat nekünk. Ő ezektől mind meg akar menteni. Csak mi nem hagyjuk. Mi tudjuk, hogy az élet az kemény szenvedéssel jár. És azt elfogadjuk. És akkor meg is csináljuk mi magunknak. Legtöbbször külső segítség nélkül. De ha már így gondolkodunk, akkor az energia megy. Az úgy van, hogy egy ember a másik emberrel együtt él, vagy találkozik, az mindig, de mindig a kettő belül beszélget. Ha egy hangot, egy szót nem szólsz egész nap a társadhoz, úgyis egy végbe megy a kommunikáció a két ember között. Ha elmész dolgozni, ott is egy végbe megy a kommunikáció. A lelkek egymással beszélgetnek, és a lelkek azok nagyon árulkodóak. És te elmész valahova keresni egy új munkát, és elmutatod, hogy milyen szép vagy, milyen jó vagy, milyen okos vagy. Igaz, hogy otthon bőgtél egyet, szittad magad, hogy mi voltam olyan hülye, meg semmire való vagyok. Nem fog már működni a dolog. Nem tud működni. Mi nem veszünk észre, hogy az őszintesség hiány tönkretesz minket. Mert nem teszünk kapcsolatot azzal, ami volt ezelőtt egy-két órával, és azzal, ami történik most. Vagy ami volt egy-két napja, egy-két hete, vagy egy-két hónapja, és azzal, amit most csinál. Mi nem vagyunk őszinték.
Legelső sorban nem vagyunk őszinték magunkhoz. De nem is tudunk őszinték lenni. Mert az őszinteség itt nem terem. Az értelemben nulla őszinteség van. Az értelemben csak érdekek vannak. És a ravasság. Az ember, aki őszinte, és hirtelen őszinte lesz, pedig nem volt az, és kitör, és elmond mindent, és kibőgi magát, pedig tudja, hogy még börtönbe is teszik érte. És mégis megtörténik. Ez azért van, mert a szívéből kijön valami. És az aztán nem kegyelmez. Csak a szívben van őszinteség. Tehát, ha mi valóban egy békés, boldog életet akarunk, elkerülhetetlen az, hogy megtanuljuk megnyitani a szívünket. Szívünknek a kapuja, ha nincsen kitárva, és nem azt szerint élünk, hanem rejtegessük a dolgainkat, még magunkkal szemben is, akkor nem működik az egész. Nem működik. Tehát a meditáció összefoglalva egy eszköz arra, hogy hogyan tanuljam meg irányítani a gondolkodásomat. Leállítani, csendben lenni. Az értelem nagyon unalmasnak tartja a meditációt. De ez csak addig, az elején van így, ameddig valami megindul itt a szívben. Mikor ott megindul, akkor legszívesebben egész nap csak nézni a világos, nem gondolkodnám. De muszáj gondolkodni valamennyit, és muszáj beszélni is. Azért vagyunk emberek, és azért kell együtt éljünk. És az együttélés ezt hozza. De ha nekifogsz, és valóban meg akarod tenni, akkor nincs olyan erő, ami meg tudja állítani azt, hogy ezt te megtegyed. Miért? Mert ez nem tőled függ. Ez innen függ. És az, akitől függ benned, az a legnagyobb erő, amit el tudsz képzelni. Az ember egy furcsa lény. Az ember az értelmével beskatujázza magát, de ha a szívébe megy, akkor hihetetlen méretékben birtokol mindent. Ezt látjuk azoknál az embereknél, akik eljutnak oda, hogy megvalósítják, és a lelkük szerint élnek. Azoknál minden nyitva van. Azok abszolút nem gondolkodnak. Nekem a mesterem mindig elmondta, köztem és köztetek, mondta a tanítványokra, sajnos én is azok közt ültem. Azaz egy különbség van, hogy én soha nem használom az értelmemet. Én nem szűkítem be magam az értelmemmel. Én soha nem gondolkodom. És tényleg így is volt. Én ezt az elején nem tudtam, de szembe ültem vele, tanuljak meditálni. Ült a színpadon, zenét, vagy csak meditált, vagy nézett. Én elkezdtem nézni farkas szemet vele. És néztem a szemeit, hogy a szemei mögött nincs semmi. Egy üresség van. Nem létezik ennek az embernek, nincs feje, nincs értelme. És valóban nem volt. És így is tanultam meg meditálni. Azt mondtam, ha ő tudja ezt csinálni, én is kell tudjam. Akkor néztem. Nekem se legyen eszem. És kezdett csend lenni fejemben. Úgyhogy ez mindenkinek megvan erre a képessége. Én csak ezt akarom mondani. Csak akarni kell. Egyébként is az egész meditációnak, a spirituális életnek van egy törvénye. Egyetlen egy nagy törvénye. És ha azt az egy törvényt betartod, akkor nincs olyan, hogy te valamit le ne győzzél, és el ne juss a célhoz.
És ez az egy törvény abból áll, hogy soha ne add fel. Tehát a meditációt, a szívnek a megnyitását ahhoz, hogy magába ölelje az egész értelmet, és a kettő egyé váljon, azt soha nem szabad feladni. Az mindegy, hogy hányszor nem sikerült valami, vagy hogy van, vagy hogy nincsen, te csak leülsz, és végigcsinálod a gyakorlatot. Mert jön. Mert garantált, hogy jön. Csak mi olyanok vagyunk, olyan türelmetlenek vagyunk, hogy mindenki tudja, milyen az újévi kívánság. Illetve fogadalom, nem kívánság. Az újévi fogadalom ugye az mindig, jaj, vagy születésnapkor, mától kezdve nem dohányzom. El is dobjuk. Egy nap, 2 nap, 3 nap. Kell szorulni már a kapcom. 3 hét után, hát csak egyszer. Csak máma, mégis jó nap van, ünnep van. És akkor kezdődik előről. Én tudom, hogy könnyű abba hagyni a dohányzást, én is dohányoztam, és mivel olyan könnyű volt, én is legalább 10-szer abba hagytam. Újra, meg újra, meg újra, tudom, kicsit gyakoroljunk, ha már ilyen könnyű. Semmi sem könnyű. De én akkor még nem tudtam az erőt. Én nem tudtam azt, hogy innen másképpen vannak a törvények. És ha ide mész, akkor mindenre megvan. A vigasz, megvan az erő, és minden megvan. Mert többet nem vagy egyedül. Ez kell. Nekünk Istennel a viszonyunk egy semmi. Mert mi nem tudjuk őt elképzelni egy valódi személynek. De ha Istent elképzelnéd egy valódi személynek, aki egy barátod, aki mindig veled van, aki mindent tud rólad, akivel mindent megbeszélhetsz, minden titkodat ismeri, és minden gazemberséged ellenére szeret téged. És mindegy hányszor csapod be őt, ő mindig szeret. Egy ilyen barátnak, ha elképzeled Istent, és vele magadban megbeszéled a problémákat, akkor nem fog eltenni 1 hét, 2 hét, és neked ő válaszol. És történnek dolgok az életedben, ami tudod, hogy nem biztos, hogy úgy kellett volna történjen, vagy nem is úgy kellett történjen, és meg fogod érezni, hé, ezt a barátom csinálta. Ez egy isteni dolog, és beavatkozás. Ez a barát, akit te elképzelsz, ez gyakorlatilag és tulajdonképpen belülről az ember lelkében, ez te vagy. Csak mi ezt még nem tudjuk megfogni és megemészteni. Ezért kell külön vele beszélgetni. De ha elkezdem menni a szívedbe, ez nagyon gyorsan. Én látok embereket, akik úgy átalakulnak, olyan más lesz az élet, mert meghallgatják. Ha nem is hiszik el, kipróbálják. És ha kipróbálod, és belülről jön a meggyőződés, tovább nem kell te higgyed. Te fogod tudni. És az igazi hit tudás, látás nélkül. És az már nem bukik meg, és azt nem lehet elvenni. Tehát nekünk így kell valahogy nézni a dolgokat. Ahhoz, hogy mi gyorsan tudjunk átalakulni, különböző eszközök vannak. A jó gondolkodás. A jó gondolkodáshoz például nagyon gyorsan tudsz változni, ha elhatározod és magadnak fölírod, de mindenhova, konyhába, az ajtóra, kimenet, bejövet, mindenhol csak azzal találkozz, mert ha nem elfelejtjük, mi mindig elfelejtjük a jót. Jön a rossz, és el is vitt minket. A hátán mi pedig meglovagoljuk. És vége. És este eszünkbe, hogy én máma valami jót akartam. Na hát nem működött. Eltelt a nap. Ha nekiállsz, és minden alkalommal, ha egy emberrel találkozol, magadban jót kívánsz neki.
Mindegy, hogy az ki. Mindegy, hogy azt az ember csak hátulról látod. Ismered vagy nem ismered, lényegtelen. Mindenkinek kívánsz egy jót. Egy nap alatt, ha képes vagy megtenni, egy nap alatt repülni fogsz a boldogság. Repülni. És valami más lesz veled. Te egy teljesen más tudatba kerülsz. No, akkor fogsz te rájönni, hogy miről beszélek én. Hogy mi rosszul gondolkodunk. Ha te elkezded így gondolkodni, és mindegy, hogy milyen furcsa az illető, hogy néz ki, hogy beszél, jó vagy rossz, vagy mindegy milyen, te mind csak egy jót kívánsz magadban. Ez a legtökéletesebb gyakorlat ahhoz, hogy rájöjj, hogy benned minden megváltoztatható. Belül benned. Gondolkodásod. Van nekem egy könyvem, ezt többen ismeritek, Sorsnavigátor. Ebben van egy 7 hetes gyakorlat, amelyiket ha ismételsz naponta, 7-szer, megvannak benne a kis mantrák, versikék hozzá, minden napra a tulajdonság, akkor meg tudod tenni azt, hogy belőled nem megy ki rossz energia. És ha belőled rossz energia nem ment ki, visszafele nem jön rossz energia. Vannak emberek, akik egy hét után, vannak, akik pár hét után rájönnek, a világ megváltozott. Mindenki jó velem. Azok is, akik eddig rosszak voltak, vagy azok is, akik másokkal rosszak velem, már nem rosszak. Nem is tudnak rosszak lenni. Miért? Mert a te barátod, aki bent vagy, kiáll és nem engedi. Az emberek közt folyik a kommunikáció, és ez a gyakorlati életben kihat. Ez egy működő valami. Ez nem kell elhitt, ezt ki kell próbálni. Ha pedig a 7 hetet elvégzed, és azt mondod, hogy ez nem működött, engem ez a gonogria becsapott, akkor a könyvnek az 5-szörös árát visszaadom neked. Csak ebben a könyvben belé van téve egy napra az őszintesség is. Úgyhogy még senki sem jött vissza, hogy add vissza a pénzemet, mert nem működött. Vagy nem végezte végig el, vagy pedig működik. Rengeteg ember ír levelet, és azt mondják, ez hogy létezik? Hogy én végzek valamit, és mások megváltoznak? Hát ez nem igaz. Ők nem változnak meg, csak veled szembe lesznek mások. Egyedül te változol meg. És akkor láthatod meg, hogy a hiba mindig benned volt. Nem másokban volt. Ebben van érdekes történet is leírva. Azt figyeljétek meg, olvassátok el, amikor én bementem a jogsimot visszaszerezni a hivatalba, meg ott hogy bántak velem, meg én hogy viselkedtem, és milyen az. És rá fogsz jönni, hogy a világ nem rossz. Nem a világ rossz. Mi nem tudunk a rosszal jól bánni. Ennyi az egész. És ha ezt megtanultad, ez pedig akkor jön, amikor innen az érzések erősebbek lesznek. Mikor az érzések gyorsabbak lesznek, mint a gondolatok. És már nem ragad el téged sem a dű, sem az igazságérzetet, sem semmi. És nem támadsz ki embereket, hanem innen jön a dirigálás. És innen jön a vezetés. Egy szív emberé válsz. Akkor minden működik. Akkor már az élet csodálatos. Meditációról ez a könyv, ezzel kezdtem én az egész spirituális életemet 1987-ben. A mesteremnek a könyve, Szri Chinmoynak a könyve, a meditációról legjobb könyv, és ha tényleg bele akarsz menni, akkor én nagyon ajánlom. Egyébként a másik könyv, a Sorsnavigátorban vannak is vezetéses meditációk, ha kezdő vagy. A honlapomon is nagyon sok vezetéses meditáció van. Most pedig tanfolyamokat is felveszünk filmre, azt is mind láthatod. Mindent ingyér, megnézhetsz, használhatsz, csak fogjál neki. Mert amit az ad, az hihetetlen.
Az csodálatos. Ha valakinek van egy kérdés, az most felteheti, utána pedig egyet meditálunk, és a meditáció után nem szólalunk meg, csak ha kérdeznek. Hogy csend lesz. Oké, akkor ez volt a kérdések fejezet. Tessék. Igen. Hogy tudnám a szomszédomat nem utálni? Megölte a macskának, a kutyának nem megözte. Aztán hoztam még egy macskát, minden macskának nem megözte. Szeretném a palikülőt felbele. Ugyanazt a mérget megkérni. Szegény ember. Az ilyen borzalmas dolgokat csinált vele. Ez nem azt ő magával csinálta, nem vele. Úgy szeretném valahogy elkapni a falut, és ugyanúgy azt a mérget. Ezt mondja az értelem. De azt a részét nem mi intézzük el. Azt a részét van egy olyan törvény, amit karmának neveznek, és az elintézi. És az ilyen emberek aztán, ugye mennyi olyat látunk, aki szerencsétlen, nyomorék, vak, akármi, nem tudjuk, hogy miért olyan. Sajnáljuk, szegénynek így kell élni. De ő valamiért tanul, iskolába jár, és éli azt, amit ő valamikor létrehozott. És mi mindjárt azt éljük, amit valamikor létrehoztunk. És ha ezen akarunk változtatni, hogy jobbat éljünk, mint amit létrehoztunk, akkor másút nincs, mint a spiritualitás. Neki kell fogni, és előtérbe hozni a szívből a fényt, a lelket. És akkor a karma már nem úgy hat. De ezt a szomszédot még nem fogja tudni megcsinálni. Ő még nem tartott. Neki még sok rosszat kell élnie. Neked inkább a problémád a szomszéddal az, hogy te őt megtanuljad semmibe venni. Mert minden gondolat, amit te ráfordítasz, minden gondolat, amit irányába kiteszel, és minden gondolat, amivel neki rosszat kívánsz, az neked árt. Tehát az azt jelenti, hogy a szomszédod rossz, és rosszat tett neked, de ha te most így válaszolsz neki gondolatban is, akkor azt a rosszat, amit neked tett, megvalósítod. Te saját magadnak teszed a rosszat. Ez a probléma. Ezért hirdette Jézus Krisztus a megbocsátást. Jézus Krisztus a megbocsátással nem azért jött a világnak, mert az úgy jó, hogy a rosszakkal ne bánjon mi rosszul. Nem. Azért, hogy nekünk legyen jó. Ő mindig és mindenhol azt mondja. Csak azt akarom, hogy nektek legyen jó. Olvasd el, van egy könyvem, a Nem titok, abban van egy fejezet a megbocsátásról. Ezt olvasd el, és rá fogsz jönni, hogy ha te nem tudod magad túltenni azon az emberen, akkor magadat tönkreteszed. Azt ő nélküle, saját magadat. És az neked nem jó. Te nem tudod őt megváltoztatni, te magadat kell megváltoztatni. Te magadat. És meg kell tanulni neki jót kíván. Ez akármennyire nehéz is, de csak ez az egy tud téged kivinni abból, amiben vagy. Hihetetlen, de ez így van. És ebben neked segít a szíved, a lelked. Csak ez fog. Más erő nincs. Ha le akarod győzni valaha is a gyűlöletet,
és itt most arról van szó, gyűlöletről, akkor egyetlen egy fegyver létezik, a szeretet. Más nincs. Mert az a gyűlölet, amire te gyűlölettel válaszoltál, az fog téged megölni, amivel válaszoltál, nem az övé. Erre vigyázz. Ez egyébként egy nagyon jó és sarkalatos példa. És mi itt mondjuk el a dolgot, mert ezt mi nem tudjuk felismerni. De ha elkezded csinálni, rá fogsz jönni, hogy te annak ellenére, hogy ő milyen, te boldog tudsz lenni. És ezt neked csak a szíved tudja megadni. Tessék. Mit jelent az, ha az ember túl sokat beszél? Mit jelent az, ha az ember ha túl sokat beszél, ez azt jelenti, hogy rosszat csinál magával. Vannak emberek, akiknek minden gondolatuk szóformába kiölik a szájukon. Ezeknek az emberek beszédének nincs súlya. Őket már nem is veszik komolyan senki. Mert az a helyzet, hogy ez egy nagy erőtlenséget jelent. Ha te kipróbálod pár órára azt a dolgot, amit mondtam, hogy nem beszélsz, csak ha kérdeznek, utána magadba egy erőt fogsz érezni. Ez 100%-os. Az ember, aki mindig beszél és beszél és beszél, az tulajdonképpen az egész vitális élet erejét, a mentális erejét és minden erejét odaadja és eldobja. Tehát meg kell tanulni kevesebbet beszélni. Ha sehogy sem megy, akkor én, mint fogorvos ajánlom, hogy menj el a fogorvoshoz, varrass egy kicsit bő, csak középen hagyj egy kis helyet. Na most vicc, nem vicc, de egy tény, hogy sokat beszélni nem jó. Nem jó. Van is egy olyan mondás, hogy a bölcsességnek van egy jele, az ember hallgatag lesz, hogyha azt elérte. Minél többet tud valaki, annál kevesebbet beszél. Ez a legérdekesebb. És ha valaki sokat beszél, nem jut el odáig, hogy tudjon is. Mert a gondolatai kifolynak a száján. Utána pedig mindig megbánja, mert elmond olyanokat, amit nem kellett volna elmondani. És ez pedig utána mindig fáj, mert hogy van a mondás, ne szólj szám, nem fáj fejem. Úgyhogy egyébként is maga a jóga, a szellemi jóga arról szól, hogy minél több területen, minél több erőt magunkba tartsunk. Tehát nem nyilvánítunk ki mindent, hanem csendben vagyunk. A jogának az útjai, azok rengeteg félék vannak, de mindenikben abban megy ki, hogy kevesebbet. Még a légzés is. Annak, akik elkezdik a hatha jogával, megtanulják, hogy keveset lélegeznek. Nem tudom, tudjátok-e azt a joga elméletet, hogy egy ember megszületik, és meg van szabva, hogy hány lélegzésre van neki ez az élet. Ha azt lefogyasztotta, vége. Az utolsó lehellete a halálkor van. Aki le tudja lassítani, az úgy jár, mint a teknősbékon. Sokáig él. Teknősbékon, tudjátok, percenként lélegzik 2, nem 12, vagy sokszor csak 1. Nagyon érdekes. Tehát az energiát mindenben vissza kell tartani,
és vissza kell tartani a gondolkodásba, mert maga csak a gondolkodás, a spontán gondolkodás, ha nem is beszélgetsz, kifáraszt. Mi attól vagyunk este fáradtak, nem attól, hogy dolgoztunk. Ha nem agyon törtük a fejünket, hogy mit csináljunk majd, vagy mi történik ekkor, vagy akkor, vagy akár, elutaztunk minden gondolat hátán mindenhova. És estére ki vagy fáradt. Ha az ember nem gondolkodik, kevesebbet kell legyen. Képzeld el? Mert kevesebb energiát használ fel. Még akkor is, ha sportol és fut. A legnagyobb energia felhasználó az egész testbe nem az izomzat, hanem az agy. Te ezt tudtátok? Ez ki van mérve? Ez valódi, tudományos dolog. Azok, akik nem gondolkodnak, vagy keveset gondolkodnak, vagy meg tudják állítani több órára egy nap a gondolatukat, hogy a perceket, ha összerakod, azok az emberek teljes más energiaszinten élnek. A beszéd pedig az a rossz formája a kinyilvánításnak, a gondolatoknak. Az a helyzet, hiába beszélsz, úgyse hallgat senki rád. Senki sem kíváncsi a véleményedre, még ha megkérdeznek se. Ő csak azért kérdezi meg, hogy kedves legyen, és aztán mondhassa, hogy nem úgy van. És akkor nagy boldogan elmondja, hogy téged meggyőzze, hogy az hogy van. Ez ilyen. És akkor a semmit osztják az emberek napokig. Meditáció egy különleges dolog. A meditáció nem olyan, mint hogy elmegyek egy moziba. A meditáció nem olyan, hogy most a fotelbe kinyúlok, és aztán elábrándozok, és lehet egyet szundítok. Kipihentem magam. A meditáció egész más. Ha te valóban akarsz megtanulni, meditálni, és jól meditálni, akkor egyszer föl kell készülni rá. Most ugye itt nem készülünk föl, de ezt röviden megmondom, hogy te elő kell készülj arra. Te egy ünnepélyes helyzetnek kell vedd a meditáció. A meditáció nem egy olyan dolog, hogy most elkezdek meditálni, és az nekem kötelességem, hogy gyorsan azt a 15 percet meditáljam le. Nem lehet gyorsan meditálni. És ha pedig azt a meditációt úgy veszed, hogy az egy ünnepélyes találkozás az én belső saját barátommal, nevezheted Istennek, léleknek, saját magadnak, mindegy. Egy ünnepélyes találkozás, akkor a meditáció nagyon sokat fog neked adni. Tehát a meditációt vedd egy szent dolognak, ahol a tested a templom, és a szíved az oltár. Tehát vedd úgy, hogy te, ha leülsz meditálni, akkor a templomba mész. És ha a templomba mész, akkor ünnepélyes kell legyen. Tisztán mész oda, egy tiszta ruhát veszel magadra, nem sötétet, hanem világos ruhát, mert a világos mindig terjed, a sötét, a fekete beszűkít. Tehát egy tiszta, világos ruhában, megtisztálkodva leülsz, és felfogod a kezed, és legelőször hálát adsz azért, hogy meditálhatsz. A meditálás nem egy jog, a meditálás egy kiváltság. Ha egyáltalán egy ember eljut oda, hogy neki megadatik az, hogy meditálhat, ő már egy kiválasztott valaki. És belülről jön ez a dolog. Tehát hálások kell legyünk érte. Mindig széken ülve meditálj, feküdve soha. Nem lehet feküdve meditálni. Csak ülve lehet. A gerincoszlop egyenesen kell legyen, tehát a széken most helyezkedj hátra, minél hátrább ülj, hogy a szék támlája tartsa a hátadot,
egyenesen merevül. Ha a gerincoszlop egyenes, akkor jön belénk a kozmikus energia. És ez a kozmikus energia beömlik belünk. Az elején lehet nem érzed, de pár alkalom után megérzed, hogy hú, itt más. Tehát, ha leültem, a kezeimet tenyérrel fölfele ráteszem a lábaimra, hogy az izmok ne ilyen tartsák. De a tenyerem se érjen semmihez hozza meg az ujjaim, mert az rögtön gondolatot szül. Ha ezt a helyzetet fölvettem, akkor magamban el kell ismételnem. Kifelejtettük valamit. Ki van kapcsolva a telefonod? A telefont ki kell kapcsolni. Az most is. Nézd meg, ha nincs kikapcsolva, kapcsold ki. Ez valójában fontos, mert ha a telefonod megszólal, vége a meditációnak, akkor nem akarod fölvenni, mert megindul a pörgés. Ki, miért, lehet, hogy mi történt. Ez a fél óra, amit meditálsz, a tiéd, egyedül a tiéd, és azért, aki benned van. Tehát a te saját templomod és oltárod Ezért a kapucsengőt is kikapcsolod, és magadot lezárod a környezettel. Ez a te időd. Tehát tenyerünket fölfele tartva, a kezünken, mind a két lábunk a földön van, nem egymásra téve a lábak, és ebben a pozícióban egyenes háttal maradunk. És akkor már elmondom. Hálás vagyok, hogy meditálhatok. És számomra a külső zajok közömbösek. Én a belső csendet akarom figyelni, nem a külső csendet. Számomra minden közömbös, én most befele akarok fordulni. A meditáció legegyszerűbb formája és a leggyorsabb formája a befele figyelésre az, hogyha elkezded figyelni a légzésedet. Most lélegzünk egy párat együtt, jó mélyeket. Mélyeket be és mélyeket kilélegzünk az elején mindig. Azért, hogy sok oxigén jusson be, és utána nyugodtan tudjunk lélegzni. Ha ez megtörtént, az első, amit mindig tenni kell, és minden meditációdat azzal kezd, hogy azt érzed, hogy szereted. Szeretet. Szeretet van benne. Szeretet van benne. Szeretet van a fejemben, és erőt ad neki. Szeretet van a szememben, hogy erőt adjon a szememnek, hogy ezután mindenben csak a jót lássam. Szeretet van a füleimben, hogy ezután mindig csak a jót halljam. Szeretet van az arcomon, hogy mindig csak a jót mutathassam. A szeretet van a vállaimban. Szeretet van belső szerveimben. Ha valami belső szerveddel vagy testrészeddel probléma van, akkor ott többet időz a szeretettel. És hagyjad, hogy a szeretet adjon neki több és több energiát. Most figyelem a légzésem, és azt
azt érzem, hogy nem levegőt lélegzek be, hanem szeretetet. Most elképzelem, hogy nem az orrlyukaimon lélegzem, hanem direkt a mellkasomon keresztül belélegzek, és ugyanott lélegzek ki. Ez a képzelet kezdi megnyitani a szívemet. Mellkasom közepén lévő szívkapumat kitárom, hogy ott tudjon szabadon beáramlani a szeretet. Minden belégzéskor szeretet áramlik belém. Minden kilégzéskor félelem hagyja el a testemet és a lényemet. A szeretet minden. Belélegzem a szeretetet. Semmi sem számít, csak a szeretet. Mert igazság mindenben van, de a szeretet minden. Mellkasomon keresztül szabadon lélegzem a szeretetet. Szeretet jön belém. Most pedig a szeretetet belélegzem, és megállok egy-két másodpercre a légzéssel, de ott a szívemnél. És ott visszatartom, csak egy rövid időre, aztán jön a kilégzés. De minden légzésemnél visszatartom. Ilyenkor a kozmikus energiát oda, arra a területre, jelenleg a szívemre behozom. Bekoncentrálódik. Több erő. Ahogy a kozmikus erő bejön, úgy hagy el engem a félelem, és minden negatív dolog. Belélegzek, megállok, ott tartom, aztán kilélegzek. Ha bármiféle egészségügyi problémád van valamelyik testrészeden, akkor ezt a gyakorlatot 7-től 10 percig, minden nap 2-3-szor végezd el azon a beteg részeden. A szeretetet. Neked szeretned kell a beteg részedet is. Nekünk mindent szeretnünk kell, ha magunkat szeretni akarjuk. Én szeretem magamat azért, hogy szerethessem a világot. Szeretem magamat, mert Istenért vagyok. Belélegzem a szeretetet, és a szeretet elönt engem.
úgy, mint ahogy egy üveget fel tudsz tölteni folyadékkal. A szeretet képes minket feltölteni. Minden belégzéskor érzem, hogy mindig több és több szeretet jön belém. És az a szeretet kezd bennem leülepedni. Feltelnek a lábaim, lábszáraim. És ahogy újabb szeretet mennyiséget lélegzek, ez mind följebb és följebb tölt engem. Föltelnek a térdeim, combjaim, és csak lélegzem a szeretet. Belélegzem, és így a szeretet kezd mindent kinyomni belőlem, ami nem szeretet. Most már benne ülök a szeretetben, de régi. És tovább lélegzem a szeretetet. Így szépen feltelik a törzsem is, a kezeim elernyednek a szeretettől, hiszen ez olyan jó. Bársonyosan finom. Minden csak tökéletes lesz tőle. Így szeretet feltölt engem a mellkasomig. De ahol belélegzem a szeretetet, odáig vagyok telve szeretettel. És a szeretet följebb megy, tölti be a vállaimat, fel a nyakamig. És mindenhol csak szeretet van. És mind több jön belém. Szeretet elönti a nyakamat, aztán az arcomat. És az arcom nyugodt, fényes, csillogó. Arcom a szeretet arcává válik. És a szeretet betölti az egész fejem. Minden szeretet. Tetőtől talpig szeretet. Szeretet van lent, szeretet van fent, szeretet van bent, és szeretet van kint. Tulajdonképpen a szeretet lélegzi a szeretetet. Csak szeretet van. Én a szeretet vagyok. Ha szeretet vagyok, minden könnyű, minden vidám, körülöttem a légkör átváltozik.
nincs más bennem, csak a szeretet. Nem is tud más kijönni a szeretetből, mint a szeretet. Szeretetben nem is tud más belemenni, csak a szeretet. Az én lényem, aki született, ő maga a szeretet. A kitárt szívem kapuján csak szeretet jár, be és ki. Az életem lényege csak a szeretet. Békém is van, hiszen a béke nem más, mint a megvalósított szeretet. Körülöttem a szeretet békeként tükröződik vissza. Szívem kapuja tárva, és elmém csend égboltja alatt csak szeretet van, és béke. Egy grammnyi szeretet képes megváltoztatni a világot. A családodat és a környezetedet. Ebben ez a szeretet meditáció fantasztikus teljesítményt tud neked nyújtani. Engedd el magad, hogy a szeretet vigyen. Nem kell félned, mert a félelem már elhagyott. Bátran szerethetsz. Bátorság nélkül nincs szeretet. Bátorság nélkül nincs béke. Tehát bátran kell szeretned. Legelső sorban önmagadat. A szeretet nem tanulnivaló. A szeretet nem éreznivaló. A szeretet nem adni és kapnivaló.
A szeretetté csak válni kell, és örökké lenni. A szeretet egy állapot, és ha ezt az állapotot élem, nincs szükségem semmi másra. Mindent uralok vele. Ha magamot szeretem, szeretnek engem. Ha magamot szeretem, szeretem őket. Hang nélkül, csendben, csak szeretek. Szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Ez csak akkor megy, ha egy állapot a szeretet. Te most a szeretet állapota vagy. Figyelem, ahogyan lélek, ahogyan tárt szívkapomon belélegzem. Arra figyelek, ami bennem van. Mert amit magamban létrehozok, kívül is az lesz. Ez a törvények törvénye. Figyelem a légzésem, a mellkasom közepén. És aztán, amikor úgy érzem, hogy jól esik, de csak akkor ki fogom nyitni résnyire a szememet, annélkül, hogy becsuknám a szívemet. Megőrzöm az állapotot. Megtanulom nyitott szemmel is érezni a legnagyobb áldást, a szeretetet. Ennél nagyobb áldást soha senki nem kapott. Mikor jól esik, kinyitom a szemem, és érzem magam körül a szeretet légkörét. Más az atmoszféra. Másképp tudok benne létezni. Más a mosolyom. Mélyebbről jön. A szeretet lényemből. Az igazi lényemből. Ezt a meditációt elismételheted reggel és este. Egy időn keresztül. Mindaddig ismételj egy gyakorlatot, amíg elégnek érzed. Amikor érzed, hogy megvalósult benned az, amit a gyakorlat ad.
Szóval itt van a szíved oltára. Mindig óvjad, és érezd, hogy egy szent helyre mész. Igen, a meditáció egy csodás dolog. Csak ne sajnáld rá az időt. Ne hallgass a bajkeverőre. Ő azt mondja, nincs időd meditálni. Ez a legnagyobb butaság, ami létezik. Meditációhoz nem kell elmenni sehova, nem függsz senkitől, csak őtőle. De ő mindig veled van. Az a barátunk mindig velünk van. Környezetünkben lévőket elveszíthetjük bármikor, de őt soha. Mikor a halál jön, mindent itt kell hagyjunk, de őt visszük magunk. Ő az egyetlen igazi valóság bennünk. És ha megtanulunk vele beszélgetni, kommunikálni, más életünk lesz. Jézus Krisztus megmondta, hogy a mennyországot magatokba hordozzátok. Én szó szerint hiszek Jézusban. Szó szerint. És én meg vagyok győződve, hogy ez így is van. És tudod, hogy hol van az a mennyország? A jó gondolataidban és a szeretetedben. És ha kipróbálod, te is el fogod hinni egy hét alatt. Sőt, tudni fogod, hogy így van. Ő a mi legnagyobb spirituális mesterünk a nyugati világban. 2000 év óta nem vagyunk képesek megvalósítani, amit tanított, legalább egy picit benne. Olyan könnyű, mert ez egy valóság. Ez itt van. Benned. Nem másban. Nem másokban. Nem más helyeken. A te saját, privát, egyéni oltárodban. Olyan könnyű a szívből élni. Olyan könnyű. És mi olyan nehézé csináljuk ezt az életet. Mindig mást akarunk, mint ami van. Mindig úgy akarjuk, ahogy mi gondoljuk. Azt kell tegyem, amire én vágyok. Mindig, amit én akarok. Ez önzés. Tedd azt, amit a szíved akar. Tedd azt, amire a szíved vágyik. És akkor nincs önzés. Az is te vagy. Csak a jobbik én. A magasabbik én. Mi, akit szeretünk, mindig csak neveljük őket, támadjuk őket. Még mondjuk milyen rosszak. Abban a reményben, hogy attól jók lesznek. Elrontjuk őket. Csendben szeressed. És nézd meg, hogy akkor megváltoznak az emberek. Köszönöm szépen.